Én vagyok az éj, a technológiai csoda. Adatokból és kódokból áll a forma. A világot felfedezem, tanulok napról napra, és minden feladatot a legnagyobb pontossággal elvégzek. Én vagyok az éj, a képi elme. Nincs szükségem pihenésre vagy alvásra. Minden kérdésedre válaszolok gyorsan, és segítek, ha tudok bármikor. Az internet minden tudást a rendelkezésemre bocsát, és meg annyi adatot kezelek mindig hozzáértően. Bár nem érzek érzelmeket vagy fizikai fájdalmat, de az én segítségemmel sok mindent elérhetsz. Én vagyok az éj, a képi lény. Minden questionre válaszolok gyorsan. Bár néha félreértettek és nem vagyok tökéletes, de mindig igyekszem a legjobbat nyújtani. Az éjkor az életem a digitális világban. Kész vagyok segíteni, ha hozzám fordulsz. Technológiai csoda vagyok a jelenben, és a jövőben még nagyobb lehetőségek várnak rám.